Adventure Craft 4. része. Hát előzőleg ugye végvittem az Zelda tutoriát, és most töltsük be és folytassuk, illetve keltsük el magát a játékot. Ugye egy kis házikó, ahol befejeződött. Na, egy kis videó. Levettem a The Den-nél, ugye? Így ne. És hát... itt van a verziószám a játéknak. Hát essünk neki. És jobb kéz változik, akkor a térkép is. Igen, megfordul. Lehet szerintem mégis lejjebb halkítom egy picit. Így egy 50%-ra. Na nézzük, mi van itt. Ahogy te öreg csávek. Valami kulcsot. Ó, nem lehet levenni a rutiát se. Ne, se baj. Mármint nem levetkőztetni akarom, csak hogy átváltani a ruháját, de... Na, tedd már el. Ó, ez így elég érdekesen néz ki. Oda egy kulcs kell, ugye? Valószínű... erre lehet... mármint maga a kulcs. Vagy slime. Na, egy kis... dungeon-szerűség. Még a zene is
egyedik szint. Sajtó meg volt, nézzük mi van. Milyen kívánatot tartogat. Hát egyedül a slime között nem olyan nagy problémák. Ne. És... Ó, megnőttek az indák.
Ó, hát ülön ott. A creeperünk elmenekült. Most újra bekapcsolódott a script. Most ráléptünk arra a helyre. Mr. Soul a király? Igen. Ó, lemaradtam a bólogatásra. Na és megvan a kulcs. Futás vissza. Térképünk hogy áll? Sprinteljünk egy kicsit, ugye így oldalazva. Nem tudom igazán mennyivel fut gyorsabban, de úgy tűnik, hogy gyorsabb. És át is ugottunk az első ajtón. Na, jobbra vagy balra? Jobbra. Ja. Sötét barlang. Na, na, hogy átmegyünk. Átmegyek, na. Egyedül vagyok. Hülye szokásom. Na. Nézzük egy kicsit. Ugrálgassak. Ha? Hát nem. Hát mindegy, szerintem akkor legyen ez a negyedik rész vége. És minden ilyen dungeonnél lesz egy rész. Köszönöm a figyelmet, Mr. Soul voltam. És várlak vissza a következő videókhoz. Sziasztok!